Az első munkafázis, amit körülbelül egy ilyen 2-3 hónapra terveztünk, és 7 hónap lett belőle, a csontmaradványok újbóli összerendezésére fókuszált. A 3 évben nagyon eltérő időpillanatokban föltárt csontváz elemekről volt szó. Voltak olyan egyén maradványok, amelyek föltárása 2020 őszén megkezdődött, részben folytatódott 2021-ben és 2022-ben fejeződött be. Egy részük megjárta Budapesten a Természettudományi Múzeumot, egy részük Pécsen állomásozott, ezek meg annyi ládát, zacskót, dobozkát jelentettek, és valami módon őket meg kellett kísérelnünk összerendezni, ugyanakkor kipótolni a hiányzó csontváz elemekkel a hiányos csontvázat. Ezen a képen egy szerencsés helyzet állomás képeit mutatjuk, amint a rózsaszínnel jelzett hiányos csontváz különböző számokon regisztrált egyéb csontváz elemekkel sikeresen kiegészíthető volt. Minden esetben arra a kvantum szoftverre támaszkodtunk, amit adatbázis építésre a feltárás során régész kollégákkal közösen használtunk. 2023. februárjában már elindulhatott az újabb adatbázis kialakítása az összerendezés nyomán. Szerencsére rendszeresen kaptunk segítséget külföldi partnereink részéről, hiszen olyan típusú munkát végeztünk és fogunk végezni a következő években, melynek nem volt előzménye Magyarországon és nagyon Európában sem. Tömegsír feltárásra természetesen sor került több országban, de ilyen szinten összekeveredett embertani anyaggal nem nagyon dolgoztak mások. Egy picit John Bird amerikai igazságügyi antropológus tapasztalatai segítségünkre voltak. Itt éppen spanyol doktoranduszunk Marcos de Andrés kér tanácsot John Birdtől. Ő az amerikai Védelmi Minisztérium igazságügyi antropológiai laboratóriumainak a vezetője, és különböző csatahelyeken, Vietnámban és nagyon sok más helyen elhunyt amerikai keveredett csontmaradványok elemzésével foglalkozik. Itt több hasznos tanácsot kaptunk tőle a különböző módszertani megoldásokban, ami a kevert csontanyagoknak a szétválogatásában segítséget ad. Többek között ezt szolgálja az az új adatbázis, amit kialakítottunk, és tulajdonképpen az eredeti adatbázisainkban szereplő 645 számozott egyén idézőjelben, hiszen ez nem mindegyik külön egyén, hanem itt ezek majd összevonásra kerülnek, és 1529 csontváz részlet, összesen közel 15 000 új regisztrált tételt adott, és már ezzel az adatbázissal el tudtunk kezdeni minimál egyedszámokat számolni különböző csontváz elemek alapján. A legmagasabb érték a combcsontok alapján, teljesen érthető módon combcsontok alapján adódott, hiszen azok a legellenállóbb, legnagyobb, legjobban megmaradó csontváz-elemek, és 327 a legmagasabb értékünk pillanatnyilag. Ezek természetesen előzetes számok, hiszen még a kevert apró csontokat tartalmazó osszárium ládáink nem kerültek elemzésre, de azokban kis valószínűséggel fogunk például combcsontokat találni. Így ez a 327 körüli érték egy körülbelüli értéknek tekinthető a 3-as tömegsírba bekerült emberi maradványok összmennyiségét tekintve.
Mivel azonban tudjuk azt, és itt szerepel az ábra alján, hogy 116 azon koponyáknak a száma, amelyekhez anatómiai rendben csatlakozó csontváz maradvány nincs a tömegsírban, jó eséllyel ott vannak a testek is, csak egy kicsit távolabb, ezek nyilván lefejezett személyeknek vagy a bomlási folyamat során külön vált csontváz elemeknek a következményei, de természetesen lehet így a 327 hetes számot meghaladó szám is, amennyiben szomszédos tömegsírból is került ide csontváz maradvány még a 327-en fölül. Nagyon szép eredmény született idén tavasszal. Vég Viktor megnyerte a 36. OTDK-t a maga szekciójában. Előzetes antropológiai eredmények a Mohácsi Nemzeti Emlékei harmadik tömegsírjának feltárásáról című tanulmányával, Berecki Zsolt és Szabó Árpád témavezetésével. Utána jött az újabb adatbázis fejlesztés, ahol már a különböző minőségi kategóriák szerint rendeztük újra a csontvázakat, hiszen nagyon sok a probléma, nagyon sok a darab csontváz, nagyon sok fél testünk van, felső vázrészlet, alsó vázrészlet, ott meg kell találnunk a lehetőséget a későbbi egyesítésre, és ezért minőségi és megtartási állapot függvényében újabb kategóriák szerinti adatbázissal is dolgozunk, természetesen megőrizve az eredeti beosztást is. És hát ahogy az időjárás engedte, kialakítottunk az ingatlanunkhoz, a bérelt ingatlanhoz csatlakozott külső csonttisztító mosó egységet. Itt hallgatóink, munkatársaink a csontvázelemek tisztításával foglalkoznak. Körülbelül összefoglalásként, ami a 2023. május-november között lezajlott, körülbelül 60%-a a mosásnak megtörtént. Az új kódrendszer alapján már 161 egyéni maradvány regisztrálása, osztályozása, vizsgálata megtörtént, tehát ez körülbelül a minimál egyedszám vagy egyénszám felének felelhet meg. Azt most úgy látjuk, hogy ezek az előzetes rendezések, antropológiai vizsgálatok körülbelül 50%-ban eredményre vezetnek. Újravizsgálat, újrarendezés, további morfológiai vizsgálatok és természetesen kiegészítő DNS vizsgálatok szükségesek lesznek azért a maradványok további negyedénél, és egészen biztosan lesznek nem beazonosítható darab csontváz maradványok, amelyeknek az újra temetését nem egyének szerint, hanem hosszárium jelleggel vagy elkülönítve kell majd megoldani. Ez nyilván kihatással lesz a tervezésre, hogy az újratemetés hogyan alakuljon. Egy túl sok információ tartalmazó ábra, ebből egy néhány szót, tehát nagyon sok tehát csontvázelem szétszakadásról tettem említést, ezek nyilvánvaló a nagyon speciális bomlási folyamatnak a következményei voltak, de ezeknél a visszarendezésben jól haladunk, és jó eséllyel tudunk megfelelő eredményeket elérni. Az eddig meghatározott és meghatározható nemű egyének legalább 90%-a mondható biztosan férfinek, és a fiatal felnőtt korcsoport dominál, ahogy ezt a helyszíni megfigyelések alapján is jeleztük máskor.
Megkezdődtek a paleopatológiai vizsgálatok, számos betegség nyomait láttuk. Nyilván itt nem lehet még előzetes statisztikákról beszélni, hiszen egészen ameddig változik az egyének száma, addig ez mozogni fog, de jó, szép, tehát elég magas arányban terhelték az egyéneket, a csapatot különböző fertőző megbetegedések. Itt az utóbbi hónapok vizsgálatai meglehetősen sok TBC fertőzött egyént mutattak, de korábban is már találkoztunk például szifiliszes tünetekkel, aktivitásokkal, lovaglással, egyéb korábbi harci cselekményekkel összefüggő sérülésmaradványokkal. Számos olyan esetünk volt, ahol korábbi lőtt, szúrt, vágott, gyógyult sérüléseknek a nyomait láttuk, olyan koponyába beékelődött régi nyílhegy maradványok, amelyek egészen biztosan korábbi csataeseményekben szorultak az adott csontba, tehát itt valószínűleg zsoldos katonákkal sok korábbi harci eseményt megélt férfi csontváz maradványokkal találkozunk. Továbbra is a korábbiakban említett úgynevezett paleotraumatológiai elváltozások adják a megfigyelések zömét. Nagyon sok a fejet, nyakat, koponyát, nyakcsigolyákat érintő halál körüli úgynevezett perimortem kardvágás nyom. Itt egy részmintavétel történt, az egész tömegsír felületét és különböző rétegeit reprezentáló random 45-ös minta, hiszen még az egészet nem lehet vizsgálni. Vég Viktor dolgozik ezen a publikáción jelenleg. Több száz vágás, átlagosan 4,4 vágás volt megfigyelhető ezen a 45 maradványon. Több konferencián számoltunk be külföldön is, akár marosvásárhelyi konferenciánkat, akár egy bordói paleopatológiai konferenciát említhetnék. Az ásatás utolsó fázisában részt vett Olivier Dutour, francia professzor, aki kimondottan tömegsír specialista, a napóleoni tömegsírokon nagyon sokat dolgozott, Hélène Coquenot 3D-s specialista kollégával. Ők készítettek, modellezték a tavalyi utolsó szezonban megtalált orrüregbe ékelődött nyílhegynek a 3D-s rekonstrukcióját. Ez már megjelenik ez az esettanulmány Szabó Árpád mai téma cikkében, a most megjelent kötetben. Itt a virtuálisan megjelenített 51 mm hosszú nyílhegy, ami csodával határos módon az orgaratban megállt, szegény elszenvedője, tehát a sérülés elszenvedője túlélhette magát a lövést, nyilván nem tudott megszabadulni a nyílhegytől, a vágott sérülései alapján valószínűs, vélelmezhető kivégzését viszont természetesen nem élte túl. Ugyanezzel a francia tímmel, akivel együtt dolgozunk, számos esetben a koponyák sérüléseinek mikro-CT-s vizsgálatára is sor került, és ezek a tanulmányok azóta is folyamatban vannak. Az előző kép a 4-es
számú csontváz felszíni vágott sérüléseit mutatja. Itt pedig Víg Viktor legújabb tanulmányából a második nyakcsigolyán megfigyelhető háromszoros vágásnyom, a két kevésbé mélyre behatoló vágásnyom, illetve a teljes átmetszést adó harmadik, tehát háromszor hátulról, de az első kettő is halált okozott, nyilvánvaló a gerinc velő sérüléséből kiindulva. További patológiák vizsgálatát is, vagy patológiás elváltozásokat mutató csontokat is tanulmányoztak francia kollégáink. Itt a szifiliszes koponya elváltozásokra utaló lézióknak a finom szerkezetét mutatja ez a 3D-s rekonstrukció. A képen a segédábrával látjuk, hogy egy homlokcsonti területen hogyan helyezkedik el a nyíllal mutatott néhány tipikusan szifiliszhez köthető csontelváltozást, mind a két járomcsonton megtaláljuk a nyomát. Ez az ábra arról is tájékoztatást ad, hogy közben halad az összevonás, a leletek újrarendezése, mert menet közben kiderült, hogy a 82-es sírszámmal egyezik meg az egyébként 346-os számon fölszedett koponya. Itt az azonos betegséghez tartozó elváltozások is segítenek sok esetben az összerendezésben, de erre példát majd a legutoljára bemutatandó esetnél is fogunk látni, amikor Szabó Árpád kollégánk ismerteti a 122-es lelet legújabb kiegészülését. Az arccsontokon is találunk felszívódásos, gyulladásos tüneteket, ami összefügg a treponematózis szifilisz okozta fertőzéssel, és hát a legjellemzőbb tünetek a kétoldali, majdnem szimmetrikus lábszárcsonton megfigyelhető megvastagodások, fekélyes elváltozások, és ez már nem akarom a történész kollégák türelmét rabolni, meg terhelni, olyan ritka csigolya elváltozások, amik még az orvosi szakirodalomban is kuriózumként szerepelnek, de előfordul valóban a szifilisz fertőzésnél. Természetesen nem csak ez az egy fertőző megbetegedés, ami abban az időszakban bizony nagyon gyakori volt, különösen katonáskodó népességek esetében, hiszen a betegséget járványszerű megjelenésében 8. Károly nápolyi hadjáratánál írták le, és azért a franciák a mai napig nápolyi betegségnek is nevezik. De TBC-s tünetek is szép számmal előkerültek. A nyíl mutatja azokat a kis apró gödröcskéket a fehéres elszíneződés közepén, a koponya belső felszínein. Ezek nagyon tipikus következményei a TBC-s agyhártyagyulladásnak, tehát nem kevés problémával a háttérben is helyt kellett állni a hősöknek és végigküzdeni a csatát, ha betegek voltak, ha nem. Tehát ezek is fontos adalékok lesznek a végelszámolásnál, hogy milyen szintű volt a hősiesség. Úgy gondolom, ugyanez a személy, akinek a koponya belső felszínén a TBC-s agyhártyagyulladás nyomait láttuk, egy súlyos koponya műtéten átesett már korábban egy gyógyult trepanációnak a körvonalait látjuk. Valószínű korábbi hadicselekményben vágott sérülést korrigálni kellett sebészi úton, ami gyógyult, túlélte, sajnos a 1526-os
ütközetet, illetve annak következményeit már nem élhette túl. És itt pedig eljutottunk egy esettanulmányunkhoz, a perimortem vágások csoportjában. Egy olyan eset, ami ott a jobb alsó sarokban látszik, egy állkapocs maradvány, ott volt a tömegsír észak-keleti sarkán, a tömegsír falánál. Sokaknak mutattuk meg ott a helyszínen azokat a vágásnyomokat, amik hátulról jött párhuzamos, többszörösen halált okozó, kivégzésre utaló vágásnyomokat mutattak, és ugyanitt 2021-ben a 2-vel ezelőtti konferenciánkon mutathattam be, mint lefejezésre utaló kettős vágást. Víg Viktor TDK munkájában és a tavalyi konferenciás, Mohács 500 konferenciás előadásán már tisztított állapotban 7 vágást ismertetett meg a közönséggel, és átadnám Szabó Árpád kollégának a szót, aki a legújabb vizsgálatok alapján még nagyobb számú sérülésről fog beszámolni. Köszönöm szépen, 5 percet fogok, és ez egy ilyen improvizatív jellegű előadás lesz, mert hogy én sem tudtam erről, csak azt mondták, hogy vegyek fel egy kardot a kezembe, mikor jövök, és akkor el fogom mondani, amiről szó van. Az a lényeg, ami 1 évvel ezelőtt is elhangzott, hogy ugye igazságügyi orvosszakértő vagyok, és megszoktam azt, hogy a bíróságon meg a rendőrséghez kell szakértővéleményt készíteni. Most tulajdonképpen itt ugyanaz történik olyan formában, hogy nem a bíróság számára dolgozunk, hanem a történészek számára. Tehát ugye a bíróságon azt szokták mondani, hogy amikor vágta a kenyeret, akkor véletlenül beleszaladtak a késbe, hogy a szakértő meg azt megmondani a sérülésbe, hogy mégsem úgy történt, hanem az a kés az be lett szúrva mondjuk a hasába a másiknak. Itt pedig ugye azt kellene megmondani, hogy ténylegesen a csata során lehet-e ilyen sérülést elszenvedni, vagy kell hozzá egy olyan helyzet, amely egy kivégzésre utal. És hát emiatt egy másik megközelítés, ugye az előző megközelítés az a statisztikai jellegű, ez pedig egy olyan, hogy azokat az eseteket válogatjuk ki, ahol egyértelműen olyan sérülések vannak, amik csatában lényegében nem jöhetnek szóba. És akkor így jön szóba ez a 122-es eset, meg ezért hoztam el ezt a kardot is magammal, ez egy játékkard, ez ilyen 20-as évekből származó játékkard, ez nem közbiztonságra különösen veszélyes eszköz, azért mertem ilyen bátran behozni magammal. A lényeg az, hogy most nem tudom, milyen képek lettek betéve, ugye ez csak azért mutatom, hogy a legszélén van egy egészen perimán levő kis állkapocsról van szó, ami ez egy nyaki gerinc lett hozzárendelve. És hát próbáltunk itt mindenféle vizsgálati módszereket alkalmazni, egyrészt lefényképeztük ezt a csontot, szerkesztettünk ilyen állványt hozzá, hogy lehet ezt szépen összerakni, mert a gerincet össze kellett építeni a 3 darab csigolyából, ami ott megvolt, az egyik képen még 4 látszik, de az nem oda tartozik, és elé van téve az a bizonyos, hát ezért hoztam a kardot, elé van téve ez a zálkapocs, és ez nem volt koponya, tehát kellett egy koponyát mellé rögtönözni, hogy lássuk, hogy ez hol helyezkedhetett el. És az a lényeg igazából, hogy ezen a nyakcsigolyán van számos sérülés, az egyes nyakcsigolyán, meg az alatta lévő nyakcsigolyákon is. Tulajdonképpen nem akarok én ezzel senkit untatni, hogy milyen módszerek és milyen szempontok alapján történt. A lényeg az, hogy így makroszkóposan is körbefényképeztük, és emellett arra gondolva, hogy később ezt utólag lehessen vizsgálni, mert ugye az is egy másik szempont a szakértésben, hogy amit mi mondunk, azt lehessen ellenőrizni, tehát ha vissza lesz temetve az egész csont, akkor később nem lehet már vizsgálgatni, de hogyha elvisszük egy mikro-CT berendezésbe, akkor utána ezt újra lehet vizsgálni bárkinek bármikor abból a fájból. Itt nem kell képzelni valami különleges berendezést, hanem azt a készüléket, amit bármelyik fogászati rendelőben is el lehet érni, és akkor ott készítettünk felvételeket ezekről a csontokról. Itt van ez a bizonyos készülék, ez egy másik állványt kellett csinálni, ami nem hajlékony, de a röntgensúlyat átengedi, és tulajdonképpen az a lényeg, itt ezek látványos képek, de sajnos nem látszanak a fényben, itt a monitoron sokkal jobban látom őket, hogy itt van a lényeg tulajdonképpen, hogy a nyaki gerincen van 2 sérülés, és a 2 sérülés különböző irányon megfelel egy jobbról és egy balról irányuló csapásnak. Az első csapás átmetszi teljesen a nyaki gerincet, és előre halad, a második az pedig egészen felszínesen halad, és nem éri el csak a gerinc felül, de az is önmagában halálos sérülés lenne. Ami viszont továbbiakban lényeges, hogy ha kollégám sajnos kivette azt a képet, talán itt jobban látszik, hogy ha elé tesszük a nyaki gerinc elé az állkapcsot, akkor lehet látni, hogy az állkapcson is van számos sérülés, és ez a felső sérülés, ez megakadt az állkapocsban, tehát a csapás nem tudta leválasztani a fejet.
És utána az első csapás után jött a második, akkor már dőlt el nyilván a test, akkor a második elérte a nyakigerincet, és ezt követően jönnek a további érdekes sérülések, amik már nem férnek bele a csatahelyzetbe semmiképpen. Az állkapocs belső felszín a számtalan sérülés, ami számunkra azt jelzi, hogy ezek a sérülések úgy keletkeztek, hogy amikor már nem volt a földön az áldozat, de a feje még nem volt teljesen leválasztva, azt megpróbálta a karnak a hegyével leválasztani a maradék rágyrészekkel, amik tartották ott a nyelv tájékán. És azért van az a számtalan sérülés az állkapocs belső felszín, ami ugye logikus, hogy így nem lehet valakinek az állkapcsát vagdosni csatában, hogy belülről karddal szurkálok az állkapcs irányába, 3-4-szer, ráadásul csak ilyen felszínesen, egészen szerényen. És akkor hát ezek itt láthatóak háromdimenziós formában is, tehát ez már az a bizonyos fájl, amit ez a fogászatban használatos röntgenkészülék, ami arra van, hogy mondjuk az implantátumot megtervezze vele a fogorvos, de nagyon jó a felbontása, 10 mm-es felbontása van, tehát lehet benne a fényirányt is változtatni, úgymond, és olyan dolgokat lehet benne láttatni, hogy például azt a bizonyos egy darab fájlt, amit elkészítünk egy mintából, azt utána később akármilyen irányból szeletelgethetjük különféle programokkal, és látjuk azt, hogy mondjuk ha szeletelünk egyet az állkapocsba a fogak síkjában, látjuk, hogy ki van esve a foga. Következő, miért szeletelnek, már látjuk, hogy ott bizony benne van a gyökere, tehát letörött a gyökere, és hogyha összeillesztjük a belső vágással, ami az előző képen látszik, akkor tudjuk, hogy ott egy fogat is kiütött a kard, abból a bizonyos helyből egy utolsó fogat. Tehát, hogy ezeket aztán később, ha valaki vitatná ezeket a úgymond szakértői megállapításokat, akkor elő lehet venni ezt a fájlt, és meg lehet vizsgálni újra, és lehet további vizsgálatokat végezni rajta. Úgyhogy köszönöm szépen, remélem az 5 percbe belefértem.